kedves képviselőasszonyok, tisztelt képviselőurak! Szeretettel és tisztelettel üdvözlök mindenkit ezen az azonnali tanácsülésen, amelyet két napirendi ponttal kellett összehívjunk. Mielőtt viszont rátérnénk az első napirendi pontra, kérem tisztelettel, hogy javasoljanak, illetve válasszanak ülésvezeti elnököt erre az alkalomra, mert a 3 hónapra megválasztott Pász Szilágyi Zoltán most nem tud jelen lenni, úgyhogy kérek javaslatokat a frakcióktól. Kotec Attila, parancsoljon. Az RMDS frakció Szakás László javasolja. Rendben, más javaslat van-e? Nincsen, akkor Szakás László elvállalja. Kérem, akkor szavazzanak. Ki van amellett, hogy ezen a ülésen Szakás László legyen az ülésvezető elnök? Rendben, ellene? Nincs senki, tartózkodni? Nem. Alpolgármester úr, foglalja helyet. Át is adom a szót. Jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit ezen az azonnali tanácsülésünkön. Örvendek, hogy ilyen szép számban részt tudunk venni, és először is kiküldtek nekünk 3 jegyzőkönyvet, a 15-i, 19-i és a 28-i november hónapon lévő tanácsülésekből. Hogyha valakinek hozzászólása van a jegyzőkönyvekhez, akkor megkérem szépen, hogy tegye meg. Hogyha pedig nincsen, akkor szerre le kell szavazni mind a 3-ról. Tehát a 15-i jegyzőkönyvvel ki van mellette, hogy a jegyzőkönyv elfogadjuk a leírt formájában. Köszönöm szépen egyöntetően. A 19-i jegyzőkönyvünk ki van mellette, hogy elfogadjuk. Egyöntetően köszönöm. És a 28-ai ki van mellette, hogy elfogadjuk a jegyzőkönyvet a leírt formájában. Köszönöm szépen. Most pedig a napirendi pontokat megkérem a polgármesterről, hogy mutassanak. Elnök úr, köszönöm a szót. A meghívóban egy napirendi pont szerepel, viszont szükséges még egyel megtoldani, hiszen költségvetést kell módosítsunk azoknak az átiratoknak az alapján, amiket tegnap kaptunk, és ezért a napirenden a következő 2 pont szerepelne. Az első napirendi pont keretében javaslom a tisztelt testületnek jóváhagyni a románul olvasom, modernizarea serviciilor spitalicești în cadrul Spitalului Orășenesc Baraur din județul Covasna prin construirea unei noi aripi nevű programprojekttel egy visszanemtérítendő támogatást nyújtó programba való részvételt, ugyanakkor ennek meghatározni, jóváhagyni a gazdasági, pénzügyi mutatóit, a költségvetését, a megvalósíthatósági tanulmányát és egyúttal azt a LICI dokumentációt, amellyel a tervezési és kivitelezési szerződést szeretnék odaítélni. A második betűzése a javasolt pont keretében pedig javaslom módosítani Barótváros idei költségvetését az alárendelt intézményekkel együtt, valamint a beruházási listát az alárendelt intézményekkel együtt. Kérem tisztelettel ezt elfogadni. Valakinek hozzászólása, de nincsen, akkor szavazzunk, hogy a bemutatott formában elfogadjuk a napirendi pontokat. Ki van mellette, hogy elfogadjuk a napirendi pontokat? Egyébként köszönjük szépen. Akkor megvan a formásokat, hogy az első napirendi pontot mutassuk. Köszönöm szépen. Az első napirendi pont keretében javaslom elfogadni az említett, hosszú nevű, de röviden magyarul a kórház új épület szárnyára koncentráló projektünknek a gazdasági mutatóit, a költségvetését, a megvalósíthatósági tanulmányát, valamint a LICI dokumentációt a tervezésre és kivitelezésre. Mindezeket az előző képviselőtestület egyszer már elfogadta, viszont utána ezt a megvalósíthatósági tanulmányt több intézménynek el kellett küldjük, aki kellett jóváhagyást adjon rá, és annak a nyomán különböző módosításokat volt szükséges megtenni. Most kedden kaptuk meg a közegészségügyi intézménytől az utolsó előtti jóváhagyást, és annak az értelmében kellett aktualizálni, ami nem jelent pénzügyi aktualizálás, viszont belül bizonyos elrendezések, bizonyos fluxusok másképpen néznek ki, mint korábban, és ezért újonnan jóvá kell hagyjuk ezeket a mellékleteket. Tehát elsősorban is kérem önöket, hogy hagyják jóvá, hogy letehessük ezt a pályázatot. Egy szerencsés esetben vagyunk, a múltkor emlékeznek rá, vissza kellett vonnunk, viszont még akkor még a gyűlés ideje alatt elérkezett hozzánk a hír, hogy
meghosszabbították december 2-áról december 20-ára a letevési határidőt, ami jövő pénteken van, és arra be kell nyújtsuk ezt a pályázatot. A második tételben, hogy hagyják jóvá ennek a projektnek a teljes értékét, ami 150.198.880,33, illetve a hozzájárulását a Barótvárosnak az eligibilis költségekhez, amelyek ebben a pillanatban zérólej, és a nem eligibilis költségeket, amelyet a pályázati útmutató nyomán nyilvánítottak nem eligibilisnek, 513.926 lej értékben. Ugyanakkor szükséges jóváhagyni a fő gazdasági műszaki mutatókat, amelyet megküldtünk a tegnap délután minden képviselőtestületi tagnak, ugyancsak jóváhagyni a költségvetését, azaz a deviszt, illetve jóváhagyni magát a megvalósíthatósági tanulmányt, amit szintén még a tegnapi nap folyamán eljutattunk, illetve a konzultánsok felújították azt a licit dokumentációt, amelynek a nyomán a tervezést és a kivitelezést egy csoportosított közbeszerzési eljárással fogjuk odaítélni. Ez a harmadik különösen azért fontos, mert a pályázat során az elbírálásnál pluszpontot jelent, hogyha már el van indítva a licit, és ezért kellett ma összehívjuk ezt az azonnali gyűlést, hogy amikor jóvá hagytuk és onnantól még elindítjuk, ugye nagy értékről van szó, közel 30 millió eurós az összberuházás értéke, ezt nem csak a román közbeszerzési rendszerben, hanem az európai közbeszerzésben is meg kell jelentetni, és ahhoz, hogy jövő csütörtökre ott is jelenjen meg, legkésőbb ma erről szükséges is volt határozni. Tehát kérem tisztelettel a kiküldött anyag nyomán ezt pozitívan elbírálni és támogatni. Köszönöm szépen. A kettő szakbizottságot kérdezem. Szakbizottság megbeszélt és elfogadásra javasol. Köszönöm szépen. Valakinek, hogyha hozzászólása vagy valamilyen kérdése van a polgármesterúrhoz, vagy a napirendi ponttal kapcsolatosan? Ha nincsen, akkor szavazunk a napirendi pontról. Ki van mellette, hogy az eliterjesztett formában az egyes napirendi pontot elfogadjuk? Együttetően köszönöm szépen. Ellenállás, tartózkodás nincs. A kettős napirendi pontot fogalmazunk. A másik napirendi pont keretében javaslom megmódosítani a városunk és az alárendelt intézmények költségvetését, valamint az idei beruházási listáját. Igazából örülök ennek, hogy erre a napirendi pontra sor került, mert ez azt jelenti, hogy újabb költségvetés kiegészítésről van szó. Miben áll ez? Tegnap kaptuk ezeket az értesítéseket, hogy először is a személyi jövedelemadóból a Kovászna megyei pénzügy többet bevételezett és a költségvetésünket kiegészíti 303.950 lejjel. Ezen kívül a személyi jövedelemadónak az a 14%-os rész, amit a megyei pénzügy oszt el bizonyos képlet alapján a közigazgatási egységek között, az szintén kiegészül 8530 lejjel, illetve a megyei tanács rendelkezésére álló a személyi jövedelemadó 6%-át jelentő összegnek a címén 80 000 lejjel egészül ki önkormányzatunk költségvetése. Nekünk, Barótvárosnak 25.790 lej járna. A 80 000 lej onnan adódik, hogy a közigazgatási egységek az erdővidéki medencéből lemondtak a mi, illetve a mi kórházunk javára, tehát ezt a 80 000 lejt azzal a feltétellel csoportosították át, illetve a rájuk eső 53 000 lejt, hogy ezt a kórháznak adjuk eszközállományának a bővítésére. Ezzel természetesen egyetértünk. Nem első alkalommal történik meg ez, hogy a községek nagyvonalúságról tesznek tanúbizonyságot. Köszönjük ezúttal is, és természetesen oda fog jutni ez az összeg. Ezen kívül pedig az is örvendetes, hogy az utolsó költségvetés módosítástól a saját jövedelmeink a tervezeten felül 90.650 lejjel nőttek. Tehát pozitívan 483.130 lejjel igazítjuk ki a költségvetésünket, amelyet a kiadási oldalon nagyon egyszerűen két tételre osztunk. Egyrészt 70 000 lej célirányosan a személyi gondozóknak a juttatásaira, illetve 413.130 lej javak és szolgáltatások ellenértékének a törlesztésére szolgál. Ami a beruházási listát illeti, egyrészt a kórház beruházási listájában kell egy módosítást végrehajtanunk, 2 monitort szeretnének vásárolni, de mivel itt van a menedzserasszony, ha gondoljuk, akkor ő ezt el tudja jobban mondani, illetve be kell vegyük azt a 80 000 lejt a költségvetésbe, amit a
az erdővidéki községek előbb említett összegéből találtunk. Menedzser azt mondja, ha van ehhez hozzáfűzni való, akkor szívesen meghallgatjuk. Először is köszönjük szépen a polgármester úrnak, a Baróti Tanácsnak és a környező községek polgármesterének, hogy erről az összegről számunkra nem mondanak. Nekünk van egy nagyon hosszú beruházási listánk, amit felterjesztettünk a minisztérium felé, és azok tartalmazzák azokat a prioritásokat, amik nagyon-nagyon szükségesek lennének, hogy tovább fejlődjön az intézményünk. Ebből a pénzből, mivel ezt úgy értettem, hogy ebben az évben el kell tölteni, ezért az az igazság, hogy nem ezek a monitorok az elsők a prioritás listán, de miután ajánlatokat kértünk, kiderült, hogy ezeket tudjuk megvásárolni idén, és ezeket tudják leszállítani nekünk idén. Más eszközöket nem sikerült beszerezni persze ebben az évben. Ezek a monitorok nem kettőről van szó, tulajdonképpen 9-ről, két típus akkor, nem két. Igen, 9 darab életfunkció monitor, amelyek tulajdonképpen a betegeknek az életfunkcióit monitorizálja, a sürgősségen, vagy a lágyak mellett, vagy meglátjuk még, hogy hol fogjuk használni őket. Tehát nagyon fontosak, tulajdonképpen minden ágy mellett kellene legyen egy ilyen monitor. Nekünk néhány van, vagy 5-6 darab van, de ezzel most nagyon fog előrelépni a fejlettségi szintje. Köszönjük szépen! Rendben. Ami a beruházási listát illeti, ott 3 tételnél kell kiigazítást eszközöljük. Az egyik az ambuláns rendelő pályázatával kapcsolatos, ugye ezt letettük volt még a nyáron, technikai fázisban elbírálták, most a pénzügyiben van, hónapok óta nem tudunk róla semmit, de pozitívak a megérzéseink, tehát annak a költségvetését 174 000-rel kell kiegészítsük, hogy tudjuk kifizetni a tervezési és a konzultációs díjat, amivel ezt a pályázatot összeállítottuk és letettük. Illetve a másik, erről az új szárnyas pályázatról van szó, ennek is a tervezési és a konzultációs díjait kell kifizetnünk, 186 000-rel kell ezt kiegészítenünk. Ez a két összeg 360 000-rel jelent, amit az elvonási oldalon a helyutak javításának a tételéből fogunk elvenni, hiszen ebben a pillanatban látszik, hogy ebben az esztendőben nem tudjuk azokat a munkákat végezni, jövő esztendőben majd újra tervezünk, tehát ebben a pillanatban ezen a helyutak javításán 1.908.070 lej van, elveszünk 360 000 az előbb mondott két célra, 1.548.070 lej marad, ami valószínűleg átmegy a következő évi forgóalapba, és akkor majd újra betesszük a beruházási listába, hogy tudjuk elvégezni. Örömteli tény, hogy a múlt héten, pénteken alá tudtuk írni a nyertes pályázóval, a nyertes ajánlattevővel, a megyei útüggyel, a Baróti Szabó Dávid utcának a felújítási munkálatai, úgyhogy gyakorlatilag a kedvező idő kell ahhoz, hogy el is induljon az a munkálat. Köszönöm tisztelettel, ez lett volna a költségvetés módosítás, és akkor lehet. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottságot kérdezem. Az egyes szakbizottság megbeszélte és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Ha valakinek kérdése, megjegyzése van a napirendi ponttal kapcsolatban, hogyha nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a napirendi pontot az előterjesztett formában elfogadjuk? Egyöntető. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. Ha valakinek esetleg valami rövid kérdése bármival a polgármester úrhoz, mivel azonnali tanácsülésig egyebek ugye nincsenek benne a napirendi pontot. Én mindig az örökzöld témámú Baróti Szabó Dávid és az Új utca problémája lenne polgármester úr. Félig választ kaptam, amit tetszett mondani abban, hogy aláírtak egy megállapodást, hogy elkezdődik a felújítása, de úgy emlékszem, hogy arról volt szó, hogy az utca feléig lesz leaszfaltozva. Utána, tehát az azt következő részben is az Új utcában volna-e valami lehetőség feltölteni kővel, vagy egyszerűen járhatóvá tenni azt az utat, mert lassan a kórház számára, meg az ott lakók számára is nagyon nehéz ott közlekedni. Úgy az én meglátásom az, ha azt a latyapos szakaszt és a nagy gödröket kővel feltöltenénk, ha volna rá pénz, vagy az esetleg közadományból is, vagy valamilyen megoldást találnánk, akkor az nagyot segítene az életünkön. Köszönöm szépen.
Igen, tehát tájékoztatásképpen, hogy azt többször beszéltük, a Baróti Szabó Dávid utcában addig tudjuk elvégezni az aszfaltozást, ameddig minden közmű megvan. Ez a harmadik ház a sportcsarnok után lefele menet, addig megvan a gázzal együtt mindenünk. Attól lefele az utat az saját erőből fogjuk javítani, nyilván azzal a céggel együtt, aki a közművesítést elvégezte, és az érvényes az új utcára is. Ami jó hír még az utolsó tanácsüléstől, hogy a gázvállalat benyújtotta a teljes dokumentációt, és ki is adtuk az építési engedélyt, 12 hónapra érvényes, a Petőfi és az Gyöngyvirág utcának a gázhálózata teljes cseréjéhez, illetve kértek ugyancsak 12 hónapra engedélyt az új utca gázhálózatának a cseréjéhez is. Tehát azt jelenti, hogy ebben a pillanatban ezeket a munkálatokat, amiket elvégeztek, ennek a nyomán valóban kell kavicsozzunk, de ennél nagyobb, tehát alaposabb utcajavításra akkor tud sor kerülni, amikor a jövő év folyamán kicseréljük a gázvezetéket is teljes egészében az új utcába, de ebben kértük azt is, hogy terjesszék ki akkor, hogy kössék össze a Baróti Szabó Dávid utca el nem látott felével, illetve vigyék ki oda, ahova a bölcsődét is fogjuk építeni. És ezt is, erre is ígéretet kaptunk, hogy ezt is el fogják végezni. Amikor ezek a munkálatok elvégeződnek, akkor reméljük, hogy aszfaltot minőségbe lehet ezt hozni. Addig pedig, amit mondtam, a munkálatokat végző cég, illetve mi fogjuk kavicsos szinten karban tartani az utcát. Ezekre a következő napokban már kerül is sor, hogy év vége előtt már egy munkát elvégzünk el. Köszönöm szépen. Hogyha nincsen senkinek semmi, akkor köszönöm a jelenlétet és az ülést bezárt. Én is köszönöm, azzal együtt, hogy még lesz karácsony előtt egy tanácsülésünk, rendes havi tanácsülés, amire 7-8 napirendi ponttal is készülünk. Köszönöm szépen, viszontlátásra, kellemes délutánt!